Na, mit bámultok? Ti is csak egy rakás seggfej vagytok. Tudjátok miért? Mert egyszerűen nincs vér a pucátokban. Ilyen emberek kellenének ide. Gyere, Tony. Ilyen emberek, mint én, úgyhogy ujjal mutogassatok rám, és mondjátok, itt a rossz fiú. Jóval? Ti vagytok a jók. Jók? Nem vagytok ti jók. Csak jól el tudtok bújni, meg hazudni. De engem ez nem érdekel. Én mindig igazat mondtam. Akkor is, ha hazudtam. Hát kívánjatok jó éjszakát a rossz fiúnak. Jó ét! Utoljára láttok ilyen rossz fiút, mint én, Bézisten. Semmi baj. Csináljatok zöld utat a rossz fiúnak. Itt megy a rossz fiú! Félre az útból!